Érez, kinikénk, cárbusz banya. Legyen jó életed. Legyen jó életed, kis banyuskám. Na, mehetsz. Bíró Gyula barátomé. Hopp, hopp, jó. Hát a kislánynak szeretni fogja. Jó van, banyus. Jó. Na, meg összehozott minket a sors Hargitai Jani barátommal. Nagyon rég nem beszéltünk, úgyhogy át is öleltük egymást. Úgy. Szia, drágám, gyönyörű vagy! Anya, mehetünk, vagy mit csinálunk most? Jó, de akkor mehetünk, ott vagyok mindjárt. Útlevél megvan, Jani. Én azért mondtam, amikor kaszkadőrködtem utána, hogy... Gyere! Megveszem magamnak a magat, én nem fogok soha többet függeni senkitől. Ja. Janikám, egy élmény volt. Janikám, csókolat. Jani barátom itt van, de nagyon-nagyon rég nem találkoztunk. Hát Magyarország legjobb ugró lovas, ez nem titok senki előtt. Hargitai János. Nyugodj be, jó helyre kerül. Jó, hát. A kislány az felének, az úgy szereti a lovat, de ez megy. A lovas család az egész. Hogferi csak. A kis akadály, jön utána a ló. Ő Nagyvázsony? Mondhatjuk, hogy Nagyvázsony, vagy hol a Nagyvázsony. Hogferiékhez kerül a Ciluka, és ott lesz egy kislánynak militári lova, adja a jó Isten, jó fej. Lányom sokat lovagolt a Mirus. Na, ezt is átküldöm neki. Szia, Miruskám! Puszilak, vigyázz magadra, Jani! Jó utat neked este, meg jó remizést! Ja, üdv a Feriéknek! Ja, hát, várj, egyen, ha megyek, akkor egyedül. Ezt vezetek. Ja, igen. Vigyázz magadra, Jani! Jó utat este, meg jó remizést, és üdv a Feriéknek! Szia, szia! És örülök, hogy találkoztunk! Óvatosan! Na, Skinike is elmegy, Janink is elmegy. Jó van, kis babám. Na, legyen boldog életed még, kislány. Lesz is neki szerintem.